A napokban az országos sajtót is bejárta a hír, miszerint a hazai szakaszon arzén található a Sajóban. A Greenpeace üledékvizsgálatok alapján állította ezt. Miközben az Országos Vízügyi Igazgatóság mérései ezen a héten is mindent rendben találtak. Ennek az ellentmondásnak az okaival is foglalkozunk a következő összeállításban. Vörös a Sajó Szlovákiában Gombaszögnél. A képeket egy helyi képviselő készítette még március elején. A máskor kristálytiszta vízű folyót valami vörösre festette. Naponta már 2,5 tonna szennyeződés jut a Sajóba, így csak a tiszta rozsda, ami bekerült a folyóba, az meghaladja mostanra már a 60 tonnát. Rozsdaszínű víz folyik a régi Vasért bányából Alsó Sajónál. A bányát körülbelül 10 éve zárták be. A képviselő szerint innen származik a Sajó szennyezésért felelős anyag, ezt az illetékes szlovák hatóságok is megerősítették. Forró, kénszagú, rozsdás, vasas víz ömlik a Sajóba, és itt már közvetlenül a kifolyásnál látjuk, hogy a kövek meg vannak festve. A Sajó szennyezettségének hamar híre ment. A környezetvédők szerint a hatóságok részéről mégsem történtek érdemi lépések. Májusban helyi horgászok jelentették, hogy a Sajó teljesen kihalt a szlovákiai Rozsnyónál. Akkor már második hónapja ömlött a szennyezett víz a régi bányából a Sajóba. Február közepén kaptunk először híreket, hogy vörös elszíneződés tapasztalható a Sajó felső szakaszán. A Greenpeace először a szlovák és a magyar hatóságokat próbálta levelekkel bombázni annak érdekében, hogy lépjenek már föl ez ellen a szennyezés ellen. Ám sokáig azt tapasztaltuk, hogy bár a hatóságok teljesen egyetértettek abban, hogy azonnali lépések szükségesek, érdemi lépéseket nem tettek, nem hoztak a szennyezés csökkentése érdekében. A Greenpeace információi szerint több hónapnyi húzavona után május 27-én végül a szlovák hatóságok megkezdték a szennyezés elhárítását a Sajó-szlovákiai szakaszán. A környezetvédő szervezet két nappal ezelőtt, május 25-én vonult ki a folyóhoz, hogy maga vegyen mintát az üledékből a szlovák határtól pár száz méterre. Bejárta a magyar sajtót is az a hír, hogy a Sajó folyó szlovákiai szakaszán, a felső szakaszán már teljes folyószakaszokat pusztított ki egy nagyon-nagyon durva ipari szennyezés. És mi arra vagyunk most kíváncsiak, hogy a magyar szakaszt ez mennyire érintheti. Közvetlenül a Sajó folyóból jelentkezett a Greenpeace két munkatársa május végén. Sajó püspökinél akkor 4 helyszínen vettek mintát az üledékből. A mostani mérésnek az volt a fő oka, amiért úgy gondolta a Greenpeace, hogy méréseket is kell végezni, hogy bár a vízminták, azok mindig a határértékeknek megfeleltek, viszont félő volt, hogy a üledék az erőszerűen jelentősen szennyezett, hiszen ugye a területről alapvetően szilárd levegőanyag jutott ki a környezetbe, és miután nem látunk semmilyen üledékmintát a hatóságok részéről közzétenni, ezért döntöttünk úgy, hogy mi veszünk ilyen mintákat, de ugye azért kellett erre várni, hiszen több hónap is szükséges arra, hogy a üledék lejusson ilyen távolságba a szennyezés forrásától. A Greenpeace mérési eredményei a napokban érkeztek meg. Ezekből azt látni, hogy az üledékben arzén található. A 4 üledék mintából 2-ben a talajra megadott határérték felett volt az arzén koncentráció. Kismértékű határérték túllépést tapasztaltunk, 15 a hatályos magyar határérték, és ehhez képest 19, illetve 20 mg per kilogrammot mértünk. A másik 2 üledék minta esetén kicsit a határérték alatt voltunk, de szintén magasabb értéket mértünk. A mérés eredményeket elküldtük a magyar vízügyi hatóságoknak, illetve a szlovák kollégáinkkal együtt felszólítjuk a szlovák hatóságot arra, hogy a Sajó felső szakaszán végezzen részletes üledékvizsgálatot, és ha azt látja, hogy jelentős szennyevettség van abban az üledékben, akkor tegyen meg lépést, akár a szennyevésnek az eltávolítását, hogy az ne jelenjen meg
az alsó szakaszokon kockáztatva a környezetet, hiszen tudjuk, hogy az arzén azon túl, hogy rákkeltő anyag nagyon mérgező vízi környezetre nézve a vízi élővilágot hosszú távon is károsítja, tehát már egy ilyen koncentráció is mindenképpen aggodalomra ad okot. Komótosan csordogál a víz a Sajó-Miskolci szakaszán, ahol március 13-a óta folyamatos a készültség. A folyó vizének minőségéről kedden érkeztek meg a legfrissebb eredmények az Országos Vízügyi Igazgatósághoz. Már a helyszínen látták a kollégák, hogy a helyszínen kimutatható értékek teljesen rendben vannak. Gondolok itt a pH-ra, a fajlagos vezetőképességre, az oldott oxigénre, illetve egy kicsivel később ugye megérkeztek a nehézfémre vonatkozó eredmények is, és ezek is ugyanúgy, mint eddig minden héten most teljesen határértéken belül vannak, tehát még csak kisebb ingadozás sem volt megfigyelhető az előző heti eredményhez képest. Vízszint emelkedés esetén nem hetente, hanem naponta vizsgálják a víz minőségét. A szóvivő hangsúlyozta azt is, hogy a Greenpeace-szel folyamatosan tartják a kapcsolatot. Eltérő mérési eredményeik pedig az eltérő mérési módokból adódnak. Mi ilyenkor, amikor egy aktuális szennyezés érkezik, üledékből soha nem mérünk. Nyilván főleg azok, akik jobban ismerik a Sajót, nálam is sokkal pontosabban tudják, hogy a Sajó a 80-as években Európa legszennyezettebb folyója volt, és hát ezért is nyilvánvalóan az üledékben sajnos nagyon nagy valószínűséggel nagyon sok minden megtalálható. Ezzel azt szeretném mondani, hogy az, ami az üledékben van, az egyáltalán nem biztos, de ezt, ha jól tudom, a Greenpeace munkatársai is elmondták, hogy a mostani szennyezésből származik, hanem lehet 1, 5, 10 vagy 20 évvel ezelőtti szennyezés. Későbbiekben nyilvánvalóan mi is fogunk az üledékből mérni, de egyelőre, amíg még érkezik a szennyezés, a mi szakemberénk ennek nem látják értelmét, hiszen félrevezető lehet, ahogy az ebben az esetben sem mondható ki egészen biztosan, sőt, hát nagy valószínűséggel nem ebből a szennyezésből származik az, amit az üledékben ki tudtak mutatni. A vízügyi igazgatóság akkreditált laboratóriumi vizsgálatai tovább folytatódnak. Gátőreink folyamatosan figyelik a víznek az állapotát, és semmilyen szakhatást, habzást nem tapasztaltak az elmúlt, hát most már ugye lassan 3 hónapról beszélünk, illetve ami még fontosabb, hogy például a Borsod-Abaúj-Zentén megyei horgászszövetséggel folyamatosan kapcsolatban vannak a kollégáink, és egyetlen egy bejelentés sem érkezett semmilyen problémáról a horgászok részéről sem. A Greenpeace munkatársai szerint elsősorban jogszabályi módosításokra lenne szükség ahhoz, hogy a Szlovákiában történt ökológiai katasztrófához hasonló soha többet ne fordulhasson elő.